Annak köszönjük, hogy hazánk földjén a felszabadulás után nem dúlt polgárháború. Mi nem tudtuk, amikor Magát fölvettük a gyárunkba, hogy maga Egri Magda lánya. A Magda azt mondta, ha saját jószántagból visszamész, leérettségiztek. Segíteni fog. Apa, képzeld, Gyuli filmrendező szeretne lenni. Vigyázz, kislány, egy kicsit agresszív vagy. Legyen tanárnő. Fél év próbaidőt kap, és ha nem mutat fel eredményt, kirúgom minden. Akár kihúzol, akár nem, erőszakkal nem rakhattok fel a vonatra. Ki vagy te, Júli? Orosz? Magyar? Árva is, meg nem is. Félsz és félnek tőled is. Tőlem? Miért? Júli, ne légy már olyan naív. Egri Magda elvtársnő. Nagyszerű elvtársnő. Most a cselekvésen a sor. Nincs idő moralizálásra. Magda mindent elkövetett. Nekem nem árthat semmi, kislány. A párt érdekében mindenre képes. Én ki foglak rúgatni a főiskoláról, érted? János! A kurva anyjukat. Az egész férfi egy kocka volt. És forgatta a szemét, és könyörgött mindenkinek, hogy öljék meg. Írja át a szöveget, és vágja újra a riportot. Majd mi segít. Ugye, hazajöttél? Kisfiam, nekem senkim sincs rajtad kívül. Josif Vissarionovics, Sztálin elvtársat, március 2-ára virradó éjjel lakásán agyvérzés érte. Budapesten fölkelés robbant ki, utcai harcok folynak. Ne nyújj hozzám, kérlek! Te ostoba!